ide jött nagyon nagy mennyiségű magyar pénz, és hát én azt gondolom, hogy ennek jelentős részét leengedték a kanálisba, tehát elfolyt. Nem tudjuk egyszerűen megkülönböztetni már a hazugságot az igazságtól. És helyi szinten ez működne. Tehát, hogyha én megírok egy hírt, vagy egy riportot, vagy valamit, az emberek tudják, hogy ott igazat írtam, vagy nem írtam igazat. És annak köszönhető, hogy az a magyarországi kormányzati propaganda, ami néha sajnos a Kreml propagandája, az itt Erdélybe is teret hódít, és valamiért az erdélyi magyarok erre, a székelyek különösen nagyon fogékonyak. A magyar kormány felvásárolta, a magyar kormány megszüntette. Akár ez is lehetne a címe az erdélyi magyar médiatörténetben, annak a fejezetnek, mely az utóbbi évtizedet tárgyalja. A magyar kormány az 100%-ra. Azt biztos, hogy nem. Nagyjából egy évtizede ugyanis annak, hogy a magyar kormány sorra felvásárolta az erdélyi magyar médiatermékek jelentős részét. Majd miután több milliárd forintot pumpált bele, és szép kis médiabirodalom épült, egyetlen huszárvágással 2022. decemberében be is szüntette a nyomtatott újságokat. A Magyar Hang személyesen Lukács Csaba lapigazgató eddig 5 cikket írt arról, hogy mi történt a pénzzel. Te több erdélyi magyar médiatermék születésénél is bábáskodtál. Miért fontos számodra ennyire ez a téma? Hát egyrészt azért, mert jelentős mennyiségű magyar közpénzről van szó, és immár Budapesten élő újságíróként én érdeklődök az iránt, hogy hova költötték el ezt a sok pénzt. Másrészt, ahogy említetted, én is alapítottam ezekből a lapokból egyet egész pontosan, a Heti Hirdetőt, dolgoztam egy másiknál, az Udvarhelyi Híradónál, igaz nem túl hosszú ideig, de dolgoztam, és nagyon sok barátom van a médiában, akik vagy részben munkanélküliek lettek, vagy jelentősen megváltozott az életük ennek köszönhetően, hogy ide jött nagyon nagy mennyiségű magyar pénz, és hát én azt gondolom, hogy ennek jelentős részét leengedték a kanálisba, tehát elfolyt. Tehát érzelmi okai is vannak, és hát arról nem is beszélve, hogy az én parajdi és székelyföldi rokonaim is újság nélkül maradtak, mert elég sokan voltak az Udvarhelyi Híradó előfizetői, akik aztán alternatív megoldásokat kellett keressenek. Szerencse, hogy azért még maradt napilap Erdélyben, nem tudták az összeset fölvásárolni, és azok a lapok ironikus módon élték túl az anyaországi ölelést, akiket nem tudtak megvásárolni. Ezért a Hargita Népe még működik, Kovászna megyében a Háromszék is működik, Kolozs megyében a Szabadság, és Maros megyében a Népújság megúszta ezt az anyaországi támogatáshullámot, így életbe is maradtak. És én meg vagyok győződve, hogy például a Székely Hírmondó is működne ma is, hogyha nem jött volna az anyaországi pénz. Az ő esetük azért különösen érdekes, mert néhány hónappal a bezárásuk előtt vásárolták meg. Tehát az utolsó pillanatban vették meg, hogy aztán nyáron megvették, hogy aztán ősszel vagy tél elején bezárják őket. Mi volt a hipotézised, hogy indultál neki ennek a kutatásnak? Nem szeretem, hogyha vannak hipotézisek, tehát nyilván lapigazgatóként is tudom, hogy abból a pénzből tűnt el pénz. Tehát, hogy túl sok pénzt kaptak ahhoz, a végeredmény nem tükrözte azt a mennyiségű pénzt, amennyit elköltöttek, de hát az volt az alapállás, hogy nézzük meg, hogy mire költötték, és hát ha volt is gyanú, az beigazolódott, hogy hát itt nem feltétlenül az újságokra ment ez a pénz jelentős része. Én kimerem azt mondani, hogy jelentős része, 30-40-50%-a visszafolyt Budapestre. Tehát a magyar kormány úgy adott, hogy közben vissza is kapott, és hát magánzsebekbe is vándorolt elég szépen, miközben ez hosszú ideig például nem látszott az újságírók fizetésén. Legyünk tényszerűek, volt egy időszak, amikor például műszakilag tényleg fölfejlesztették, tehát vásároltak autókat, modern számítógépeket, stb. De azt hiszem, hogy ebben a 10-12 évben nem volt olyan időszak, amikor az újságírók kerestek volna jól, miközben ez az egész történet arról kellett volna, az én véleményem szerint szóljon, hogy minőségi sajtótermékeket állítanak elő, amit minőségi fizetésekkel lehet elérni. Az újságíró akkor dolgozik jól, és ez minden szakmában így van, hogyha rendesen megfizetik. Hogyan dolgoztál?
Hogyan zajlott a kutatásod, mik voltak a forrásaid? Hát én kicsit irigyeltem az UFO-t, aki emberekkel beszélgethetett. Nekem az emberek nem akartak semmit mondani, tehát én írtam vagy 80 levelet, és talán 2-en válaszoltak rá. Én mind olyanokat kérdeztem, akiknek van vaj a fülem mögött, és ők nem szívesen válaszoltak, tehát legtöbb cikkemben az van, hogy megkérdeztük A-t, B, C, D-t, és nem válaszolt. Demeter Szilárd az egyik üdítő kivétel, aki válaszolt, de nem válaszolt a kérdéseimre, de legalább válaszolt valamit. Tehát én a legunalmasabb részt csináltam, céginformációkat néztem, a Bethlen Gábor alapítványt vagy alapot bombáztam közadatigénylésekkel, aztán nem adtak, aztán beengedtek, aztán az egész egy ilyen rémálomszerű dolog volt, mert például úgy kellett egy több ezer oldalas dokumentumot megnéznem az első közadatigénylésnél, hogy 2 órát adtak, egy nagyon meleg szobában, melegebb volt, mint itt most, pedig Kálnikulában vagyunk Székelyudvarhelyen. Nem vihettem semmilyen műszaki eszközt magammal, tehát nem engedték a telefonomat használni. Ők adtak egy laptopot, az első 15 percben a 2 órából nem volt net, néztek bután. Egyértelmű volt, hogy ez arról szól, hogy minél kevesebb időt tudjam nézegetni, és ráadásul, ami náluk gyakorlat, hogy kinyomtatták a táblázatokat, aztán visszaszkennelték, hogy ne lehessen benne keresni, tehát gyakorlatilag ilyen szkennelt fotókat nézegettem, és 90 fokkal elfordították, tehát nekem ilyen pozícióba kellett jegyzetelni, és ez azért veszélyes, mert hogyha tehát az ujjamat, mint egy ilyen középkori író, de el kellett húzzam a sorokon, mert hogyha egyet tévedsz, akkor utána beperelnek, és azt mondják, hogy hazudtál. Tehát, hogy mindent megtettek, hogy ez megnehezedjen, aztán utána engem is kiokosítottak az ügyvédek, hogy mit kell mondani, és akkor így a második adatigénylésnél már megkaptam az elektronikus formátumba, és ez egy sokkal kényelmesebb helyzet, mert otthon órákon vagy heteken át nézegetheted, és így összerakhatod a dolgokat. De nekem alapvetően ez a tényleg rakkolós, rakjuk össze betűről betűre a történetet jutott, mert például a bankszámlaszámoknál, meg az ilyen fizetéseknél kitakarják a neveket. Szerencsére slendrián munkát végeztek, néha látszott az első betű, néha látszott az utolsó, látszott az, hogy milyen hosszú egy név, és akkor ilyen táblázatokat írtam, hogy rövid nevű valaki, 7000 lej. És akkor a másiknál meg ott látszott egy B betű, akkor erre vannak ilyen újságíró technikák, megnéztem ugye a különböző lapoknak az impresszumát az idővel visszamenőleg, van egy ilyen amerikai sorosista oldal, ami lefényképezi a netet, és akkor meg lehet nézni, hogy nem tudom én 2013-ban hogy nézett ki a főtér.ro impresszuma, és akkor ott a neveket próbáltam összepasszintani, hogy akkor szerkesztő, az korrektor, stb. És én így most gyakorlatilag mindenkinek tudom a fizetését banira évekre visszamenőleg, hogy mikor mennyit keresett. És mennyit kerestek? Rosszul kerestek, voltak, akik igen jól kerestek, de ők nem a szerkesztők. Hol érte meg dolgozni inkább? Melyik volt az a funkció, amiben leginkább megérte a legjobb dolgozni? Funkció az a külföldi kapcsolatokért felelős menedzser, ami azért egy nagyon durva dolog, hogy ez még 22-ben is volt, amikor már a kormány gondolkodott a szuverenitásvédelmi hivatalon, hogy a külföldről érkező pénzeket valahogy ezektől a sorosista, libernyák, stb. Sajtóorgánumoktól megfogja. Az erdélyi médiatérnél a legtöbb pénzt a külföldi pénzügyi kapcsolatokért felelős menedzser kapta, többet keresett, mint abban az évben a Magyarország miniszterelnöke, és valami fatális véletlen lehet, hogy ez a menedzserasszony, ez egy akkor 24 éves egyetemi hallgató, Demeter Szilárd felesége. Hosszú ideig ugye együtt dolgoztunk, és az volt az érzésem, hogy mind halasztódik, tehát hogy rendben van, hogy pár éve beszélgetünk erről a projektről, szerintem lassan 2022 vagy 2023 eleje óta, hogy ezzel kellene foglalkoznunk, és azt vettem észre, hogy így az elején halogattad azt, hogy hozzáfogjál a cikkek megírásához, még egyszer csak elkapott a gépszi, és heti rendszerességgel kezdted ontani a cikkeket. Mi volt ez a pillanat, ahol érezted, hogy hú, ez most nagyon izgi kezd lenni, ahhoz képest mondjuk, amit már tudtál, mert hogy már volt egy előzetes tudásod. De itt kellett egy áttörés, tehát amikor évekig foglalkozol valamivel, és érzed, hogy van ott valami, de nem találod meg azt, hogy mi a lényeg, és akkor egyszer csak így van egy ilyen megvilágosodás, hogy nem tudom, rájössz az összefüggésekre, akkor utána már beszippant a történet, és én tényleg, ez nem túlzás, éjszakákat töltöttem azzal,
hogy ezeket a táblázatokat beírjam, hogy a hosszú nevű az ekkor ennyit kapott, de utána annyit, akkor ez nem lehet, de lehet, hogy az. Tehát egy kicsit olyan volt, mint egy ilyen gigantikus keresztrejtvény, vagy régebb lehetett ilyen rejtvényújságot kapni, és abban volt ilyen, hogy pluszokat és mínuszokat kellett behúzni, hogy az nem lehet, ilyen logikai fejtörők. Kicsit ez úgy nézett ki, és érdekes módon az első az már hozta a másodikat, a harmadikat, és én azt gondolom, hogy ezzel évekig el tudnék lenni, mert most már megjelentek azok a sértődött emberek, akik most már akarnak segíteni. Ezt bizonyára ti is tudjátok, sokat az újságírásban ez sokszor van, hogy az ember megír egy cikket, és 2 hónap múlva sokkal jobbat tudna írni, mert előkerülnek azok az emberek, akik előtte nem voltak hajlandóak megszólalni, de utólag azt mondják, hogy hát ők még ezt mondták volna, meg azt tudták volna hozzátenni. És én is így vagyok ezzel, most rengeteg e-mailt kapok érintettektől is, akik sérelmezik, hogy miért, és a javaslatokat is, hogy kinek kellene még utána nézni, úgyhogy mindenkinek azt mondom, hogy nyugi, mindenki sorra fog kerülni. Aki esetleg úgy érzi, hogy mi bástyelvtárs, hogy őt kifelejtették, az sorra fog kerülni. Nem emlékszel egy ilyen pillanatra, amikor úgy érezted, hogy na, ez vagány lesz? Hogy kiderült valami izgalmas. Biztos, hogy volt, de ha volt, és éjjel 3-kor volt, és akkor nem biztos, hogy annyira tudtam lelkesedni, de biztos, hogy volt ilyen. Tehát hogy szerintem, amikor rájöttem, hogy ki ez a pénzügyi menedzser, akkor úgy tudtam, hogy hoppá, akkor megvan a sztori. És még lesznek hasonló kaliberű sztorik, ezt mondom. Mi van még ebben a sztoriban? Hát még sok cikk van. Még sok cikk van, és sok perünk is folyik. Tehát, hogy még várom, hogy beérkezzenek dolgok, mert ott is kavarás volt, először a BGA, először az EMMI nevű, furcsa nevű minisztérium adott pénzt, azt még nem is kértük, hogy adatigény nyeljen, jó is, hogy eszembe jutott, aztán a BGA többször, aztán később a Petőfi Kulturális Ügynökség és a Magyar Kulturális Alapítvány, aztán megint a BGA, meg hát most is folyik, tehát hogy tavaly is kaptak 2 milliárdot, és ez is el fog fogyni, tehát hogy ez egy never ending story, úgyhogy ebben még lesznek dolgok. Lehet, hogy most már nem olyan mértékben folyik ki a pénz, mint korábban, de azért vagyunk újságírók, hogy ezt megnézzük. UFO-te hogyan dolgoztál? Mik voltak a szempontjaid, kiket kérdeztél meg, miről kérdezted pontosan az embereket, és miért pont erről? Nekem az volt a feladatom ebben a projektben, hogy videókat készítsek az utca emberével, főleg 2 témában. Az egyik, hogy mi lett az újságjaikkal, amiket vagy szerettek, vagy nem szerettek, vagy olvastak, vagy nem olvastak. Másrészt pedig azzal kapcsolatban, hogy az orosz-ukrán háborúról hogyan tájékoztat az erdélyi média, és honnan tájékozódnak az emberek. Tehát, hogy tévéből, újságból honnan tájékozódnak, és hogy esetleg az erdélyi média mennyire befolyásolja az ő véleményüket, miután fel lett vásárolva a magyar kormány által. És hol kérdeztél és kiket? 3 megyében kérdeztük meg a székelyeket, Maros, Hargita és Kovászna, nagyjából városi emberek szólalnak, meg falusi kevesebb. És olyan helyeket kerestem fel, főleg amelyek érintve voltak, tehát olyan városok, ahol megszűnt helyi lap. Maros megyében, a Híradó, Udvarhelyen, meg Csíkban, Hargita megyében a Híradó, meg a Hírlap, és Kovászna megyében pedig Kézdin voltam legtöbbet, a Hírmondót ott zárták be. Ezek voltak a legfőbb helyek, ahova többször visszajártam, volt, ahol kevesebbet, de nagyjából a Székely megyéket fedtem le. És mi volt a benyomásod, hogy most már eltelt azóta 2 év, hogyan emlékeznek az emberek az újságjaikra, hogyan reflektálnak erre, tudják egyáltalán, hogy mi történt velük? Hiányzik az embereknek a nyomtatott sajtó, főleg az idősebbeknek.
A fiatalok azt mondták, hát ők soha nem olvasták, vagy a középkorosztály azt mondta, hát volt, amikor olvasta, de ők már inkább neten tájékozódnak, de az idősebb korosztály, az, aki nem netezett még ezelőtt néhány évvel, vagy az újságot nem neten akarta olvasni, azok voltak a törzs megrendelői a nyomtatott lapoknak, és a legtöbben sajnálják. Volt olyan is, aki azt mondta, hogy hát most már neten elolvassuk, és így olcsóbb. Volt egy-kettő ilyen is, de a legtöbben azért hiányolják a nyomtatott lapokat. És mit hiányolnak belőle? Az sikerült-e kideríteni? Meséltek-e arról, hogy mi az, ami hozzájuk fűzte? Amire határozottan emlékszem, ezt nagyon sokan emlegették, hogy a helyi hírek és a helyi információk. Ugyanis az történt, hogy miután megvették ezeket a lapokat, a székelyföldi helyi újságokat összegyúrták egy Székelyhon nevű lappá, és azt a Székelyhont szüntették meg végül. De az emberek leginkább a régi nyomtatott lapokra emlékeznek, amelyek minden városban helyiek voltak, és jelenleg úgy érzik, hogy a mostani internetes Székelyhon sokkal kevésbé képvisel vagy fed le egy várost, mint amennyire régebb az egy helyi újság lefedte. Ez egyértelműen látszik az újságírók számából is, hogy most sokkal kevesebben dolgoznak egy-egy városból, de valamikor úgy azt mondják az emberek, hogy minden hírt meg lehetett tudni a városból, abból az egy lapból. És a mostani internetes oldalon nem nagyon kivonatosak az információk, tehát nagyon kevés. Nekem ehhez van egy történetem, ami nem került be a videóba értelemszerűen, egy parajdi rokonom mondta, és először, amikor mondta, nem is értettem meg, olyan furcsának tartottam, de utána megértem, hogy ő azt mondta, hogy most előfizetett egy másik lapra, meg amikor a Székelyhont is megcsinálták, hogy őt nem érdeklik a csíki halottak, őt az érdekli, hogy Korondon, meg Parajdon, meg Parajdi az illető, kihalt meg. És úgy érezték, hogy ezt a szűk kört túlságosan tágították, és már nekik bogarászni kellett, hogy a 50 apró hirdetés között mi az, ami az ő területéről érkezik, és az összes többit ő fölöslegesnek, meg zajnak élte meg. Ami nagyon furcsa. Igen, azt hinnénk, hogy az emberek arra törekszenek, hogy minél szélesebb körű tájékoztatást kapjanak a világ dolgairól egy újságból, miközben lehet, hogy ők inkább elmélyedni szeretnének a szűk környezetüknek a témáiban, sokkal inkább. Nekem is van egy ilyen sztorim, nem pont ilyen, de azt hiszem egy ilyen halálos balesetnél valaki leesett a bicikliről és meghalt, és pont ott voltam, és ott volt egy terjesztő is, tiszta véletlenül, és ott, amíg helyszíneltek a rendőrök, addig beszélgetésbe elegyedtünk, és mondta, hogy ő is az újságnál dolgozott régebb, látta, hogy újságíró vagyok, fotózok, és elkezdtem mondani, hogy hát kollégák voltunk, és hogy azon a környéken, ahol ő dolgozott, ilyen 10-ére csökkent a megrendelők száma azután, hogy Székelyhonra váltott az udvarhelyi híradó. Emiatt, hogy az emberek folyamatosan azzal bombázták őt is, hogy nem róluk szólnak már a hírek. Én azt tapasztaltam, így ahogy beszélgettem az emberekkel, hogy a nagy dolgokról, tehát a távolabbi dolgokról nem feltétlenül a helyi lapból informálódnak. Van tévé, van internet, van minden. Hamarabb, mit tudjak, az orosz-ukrán háborúról, hamarabb tájékozódnak egy nemzetközi oldalról, vagy egy magyarországi tévéből, vagy olyan helyekről, ami folyton ömlik feléjük. És nem a helyi újságot annak szeretnék, hogy a helyi dolgokról tájékozódjanak. Mert nagy igényük van a helyire, ellenben mivel nincs helyi tévé, nincs helyi, vagy kevesebb helyi internetes lap van, emiatt
a nyomtatott lapot szeretnék helyinek és nem tágabbnak. Hol volt könnyebb kérdezni, vagy kiket volt könnyebb kérdezni? A videókban főleg öregek válaszolnak. A fiatalok, mit mondjak, az ilyen 10-20 évesek, vagy megálltak és megkérdezték, hogy jó, de miről is van szó? Hát ők nem olvastak újságot, nyomtatott újságot szinte egyáltalán. Az orosz-ukrán konfliktusról fingjuk nincs, tehát nem, mikor megvárták, hogy elmondjam, hogy mi a téma, most utána mondták, hát ők nem tudnak semmit. Ez a fiatalabb korosztály. A középső korosztály az, tehát mit mondjak, ott 30-tól 60-ig, 50-ig, azok vagy mikor megláttak a kamerával, akkor jaj, ne, én nem akarok szerepelni, nem. Vagy azt mondták, hogy most sietek. Megkérdezték, mi a téma? Akkor mondtam, hogy mi a téma. Ja, sietek. Vagy nyilatkoztak, és miután nyilatkoztak, azt mondták, hogy jó, de én nem szeretném, hogy ez bárhol is megjelenjen, mert volt, aki fél, van, aki egyszerűen nem akar szerepelni, van, aki meg se indokolta, hogy miért, de a legtöbben ebből a korosztályból félreálltak, vagy kikerültek. És az öregek álltak leginkább szóba velem, ami olyan szempontból jó is volt, hogy ők voltak az a korosztály, akit érintett főleg a lapoknak a megszűnése. Aki olyan nagyon bőbeszédű volt, meg mondott volna, a háborús témánál sokszor mondjam úgy, hogy berezelt. Tehát érezte, hogy ő ebből nem kéne nyilatkozzon, mert baja lehet belőle. Féltek az emberek, egy része félt. A lapokról könnyebben beszéltek, valószínűleg azért, mert nem érezték a politikai kockázatot. És mikor feltettem a kérdést, hogy jó, de hát miért szűntek meg ezek a lapok, akkor mindenki azt mondta, hogy hát valószínűleg nem volt elég olvasó. Vagy mikor megkérdeztem, hogy tud-e arról, hogy a magyar állam vásárolta fel őket, és ő zárta be? Akkor azt mondta, hogy tehát nem feltétlenül az olvasóhiány volt a főbezárási ok, hanem a magyar pénzeknek az elfogyása, vagy a magyar kormány gazdasági kérdéseinek a nem tudom milyen. És akkor, mikor mondtam, hogy a magyar kormány felvásárolta és bezárta, volt olyan néni, aki azt mondta, hogy nem, a magyar kormány nem, semmiképpen nem. A magyar kormány nem, ő biztos, hogy tudja, hogy nem. A háborús kérdésnél sokan voltak, akiken éreztem, hogy szeretnének mondani, de visszafogják magukat. És nagyon sok olyan eset volt, amikor azt mondták, hogy hát a béke a fontos, legyen béke, a békére kéne törekedni, a béke. És mikor kérdeztem, hogy jó, de ezt a békés dolgot honnan veszik? Ki az, aki nagyon törekedett a békére? Vagy törekszik a békére? Akkor hát a legtöbben nem mertek válaszolni. Megkérdeztem, hogy milyen forrásból tájékozódik? Hát a tévéből. Román tévé vagy magyar tévé? Hát mind a kettő. Hát a románokból melyikből? Nem tudom. Magyarokból melyikből? Hát az M1-ből például. Vagy a Duna TV-ből. És mi a véleménye? Béke kell legyen. Béke. Tehát egyértelmű, hogy honnan jött a békének a feltétlen béke. És mikor megkérdeztem őket, hogy jó, és a béke, hogy legyen béke? Hát úgy, hogy le kell ülni és beszélni. Igen, de hogyha az egyik fél nem akar beszélni, akkor hogyan legyen béke? Hát békét kell csinálni. Miért kell harcolni? Miért nem adják meg magukat? És akkor béke lenne. De honnan tájékozódik? Hát mindenünnen.
Tehát, volt olyan is, aki bevallotta ezek közül, hogy igen, ő magyar állami tévét néz, de volt olyan is, aki nem merte azt mondani, hogy... De nagyon sokan voltak békepártiak. Van egy aranyos néni, aki mikor rákérdezel, akkor mondja, hogy hát én nem politikázok, én öreg vagyok már a politikához. De legyen béke. Igen. Nem véletlen az, hogy ez a két téma így összekerült, tehát hogy pont erre a két kérdésre, vagy erre a két dologra kérdeztünk rá. Az egyik az újságok megszűnése, a másik pedig az orosz-ukrán konfliktus, ugyanis az derült ki, ugye, hogy főleg az utóbbi 2 évben nagyon elterjedté vált Erdély szerte, de Székelyföldön különösen az orosz propaganda és az orosz párti vélemények, valamint a nyugat ellenesség. És ugye volt egy ilyen halvány hipotézisünk, hogy talán annak is szerepe lehetett az orosz propaganda terjedésében, hogy megszűntek ezek a helyi lapok. Te láttál-e ezek között, vagy ti láttatok-e összefüggést ezek között, a válaszokból derültek ki ilyesmi? Én azt láttam, hogy az emberek azt mondják, hogy a helyi lapok nem nagyon foglalkoztak ilyen nagy politikai kérdésekkel. Vagy finoman foglalkoztak. És ezt el tudom hinni az embereknek én is, amíg olvastam a lapokat, vagy láttam a lapokat, nem túl mélyen másztak bele a világ nagy konfliktusaiba se, és nem is nyomták olyan erősen a magyar kormány propagandáját, mint amennyire illett volna az akkora összeg következtében. Tehát ilyen szempontból tisztelem és becsülöm a kollégákat, hogy nem dobták oda magukat a pénzért. Na, biztos, hogy a lapok megszűnése oda vezette az embereket, hogy többet töltsenek, vagy többet informálódjanak netről, illetve a tévéből. És ilyen szempontból valószínűleg, hogy jött a tévéből meg a netről olyan információ, amit hogyha az ember az újságból tájékozódna, a helyi újságból, akkor nem nyitna annyira a magyar állami sajtó fele. Egy kicsit nekem az az érzésem, bocsánat, hogy mintha egy ilyen figyelemelterelés zajlana, és ez pont jól is jön. Ugye korábban, mielőtt a médiatér felvásárolta volna ezeket a médiatermékeket, azelőtt nagyon sok újság az RMDSZ irányítása alatt volt. Tehát azok közül is néhány, amelyek megszűntek. Habár azt hiszem, hogy pont a nyomtatott média nem, de például a rádiók közül több is volt, ami RMDSZ-es irányítás alatt állt, és mint egy kicsit ez jól is jönne az RMDSZ-nek, hogy akkor nem foglalkoznak az emberek a helyi ügyekkel, amikben ugye az RMDSZ is akár érintett lehet, tehát hogy kritikát fogalmazhatnának meg vele szemben, de hogyha megvan mondva kívülről egy ideológia, amit követni kell, és az RMDSZ abban beáll, akkor abban a percben ők már a jó fiúk sorába tartoznak, mert hogy ugyanazt mondják, amit a nemzet miniszterelnöke, megmentője, Orbán Viktor mond. Hát itt ezt ketté választanám ezt a kérdést. Ugye a Fidesz és az RMDSZ között megszületett egy kiegyezés. Volt egy időszak, amikor fideszes politikusok RMDSZ ellenében kampányoltak, más kis pártokat támogatva itt Székelyföldön és Erdélybe. Ennek az időnek vége, vagy ezeknek az időknek. Most már szent a béke, és közösen költik el a magyar adófizetők pénzét Erdélybe. Másrészt én azt gondolom, hogy azért a Fideszben nagyon profi matematikusok és kampányszakértők ülnek,
és nem volt szükség arra, hogy origósítsák az itteni médiumokat, mert a szavazat megvolt. Tehát minden egyes szavazaton látszik az, vagy minden egyes magyarországi választáson, amikor a határon túliak is szavazhatnak, hogy Székelyföld hozza a számokat. Tehát őket nem kell olyan szinten bombázni információkkal, mert úgyis 90% fölötti százalékban szavaznak a mostani kormánypártra. Az viszont látszott, hogy mondjuk egy bizonyos szeletelvalóságnak nem volt benne ezekben az újságokban. Tehát hiába olvastad a Krónikát, vagy olvastad a Székelyhont, az, hogy Magyarországon adott esetben mondjuk tüntet az ellenzék, vagy kirúgnak pedagógusokat, vagy Mészáros Lőrinc hogy meggazdagodott, ezek a témák, ezek egyáltalán nem jelentek meg ezekben az újságokban, de abban kétségkívül igazad van, Ufó, hogy nem lett egy origó, vagy nem lett egy ilyen nagyon sima propaganda, de hangsúlyozom azért, mert erre nem volt szükség. Amikor tudod azt, hogy 97%-át besöpröd a szavazatoknak, akkor nincs élet-halál kérdés. Én ezt akkor láttam egyébként nagyon érdekesen, amikor a Márki-Zay Péter elment Kolozsvárra, akkor azért a Krónika címlapon úgy jelent meg, hogy Márki-Zay Péter az Orbán fóbiáját és gyűlöletét hozta Erdélybe. Tehát kulcs pillanatokban azért elővették a bunkós botot, és oda csaptak, de nem kellett ezt napi szinten fullba nyomni a kretént, mert a matematika az működött, hogy így is úgy is a kedves határon túliak oda fognak szavazni, nem zavarták meg őket ezekkel ellentétes információkkal. Tehát nem az, hogy adott esetben a kormány nem végzi jól a dolgát, ez nem került be ezekbe az újságokba, pont azért, hogy a 97% az 97% maradjon. Nagy kérdés, hogy mi lett volna akkor, hogyha az erdélyi magyarság is elkezdett volna mondjuk szétszavazni, hogy akkor milyen utasítások jöttek volna Budapestről, de hát ez nem történt meg. Volt egy pillanat, ugye, amikor a Jobbik elkezdett itt Erdélybe is mozgolódni, és akkor villámgyorsan megszerveztek Marosvásárhelyen egy ilyen nagyon kínosra sikerült dolgot, hogy ott ellentüntetők mennek, leköpték a Vona Gábort, stb. Tehát ott az ellenzéknek egy az egyben megmutatták, hogy itt nektek nincs mit keresni, többet ide ne gyertek, és értettek a szóból. Szerintem jó lenne, hogyha elmagyaráznánk, vagy elmagyaráznád, hogy mit értesz az origósításon, hogy ott mi történt ezzel, mert egyrészt vannak olyan emberek, akik korábban nem követték, és azóta nagyon sokan születtek, amióta az origó elindult, és nem biztos, hogy emlékeznek az origó ős korszakára. Kezdjük az elejéről, ugye az origó az a Deutsche Telekom tulajdonában lévő akkor legnagyobb magyar internetes portál volt, és az egyik legkomolyabb szakmai műhely. Tehát az egy független műhely volt, nagyon komoly tényfeltáró és pártatlanságra törekvő orgánumként. Nyilván neki is megvoltak a maga heppjei, mint minden orgánumnak, de azt lehet mondani, hogy szakmai szempontból az origó az a magyar újságírás egyik műhelye volt. Aztán a Deutsche Telekom ezt eladta egy magyar cégnek, és akkor történt az a folyamat, ami gyakorlatilag az erdélyi folyamatnak az őse, és egy az egyben azt másolták le Erdélyben, ami Magyarországon történt. Tehát ez volt a nagy találmány, hogy egy alapítványt hoztak létre, ezt Magyarországon Közép-Európai Sajtó Alapítványnak hívják, KESMA. Ez volt Erdélyben az Erdélyi Médiatér Egyesület, és mellé tettek piaci cégeket, tehát a KESMA-nak lettek cégei, MediaWorks, meg egyebek, amikbe összesen Magyarországon 500-nál több sajtóorgánumot pakoltak bele. Erdély ugye kisebb a mérete, nem is biztos, hogy lett volna összesen ennyi sajtóorgánum, de ugyanez a modell volt egy ernyőszervezet, az Erdélyi Médiatér Egyesület, a Prima Press volt a gyakorlati teendők Kft-je, tehát ott alkalmazták a munkatársakat, ők fizették a villanyszámlákat, a benzint a kocsikba, tehát ők vitték a napi munkát, és még mellette volt néhány cég. Ez egy romániai sajátosság, mert a rádió frekvenciákat cégek nyerték, ezért meg kellett tartani azokat a cégeket, amelyek birtokolták a frekvenciákat. Így az Erdélyi Médiatérnek volt, vagy nem tudom, 8-10 cége, meg van is mostanában. De igazából a fontos döntéseket ezekben a civil szervezetekben, a fejben hozzák meg, és a cégek azok csak végrehajtóak. És az origósítás alatt azt értem, hogy van egyfajta szakmai munka egy műhelyben, jön egy új tulajdonos, és egészen tehát hogy homlok egyenes más irányt vált,
és politikai szempontok kezdik fölülírni a szakmai szempontokat, tehát választási cél alapján születnek cikkek, és nem a tények és nem a valóság alapján, hanem minden egyes pillanatban azt tartják szem előtt, hogy az ellenfelet ütni kell, a miénket meg földicsérni, és minden egyes pillanatban kampány van. Tehát aki ma megnyitja az Origo című oldalt Magyarországon, az azt érzi, hogy itt permanens kampány van, nincs nyugalom, az ellenfelet ütni kell, a miénket dicsérni. A mi emberünk az tökéletes, mindenki más gazember. És mi a gond ezzel? Hát ez nem újságírás. Ez nem újságírás. Sokan ezzel jönnek, hogy hát ez természetes, de mi a gond ezzel? Mindenki ezt Ezt propagandának hívják, nem, mindenki nem ezt csinálja, tehát azért tegyük hozzá, az UH.ro sem ezt csinálja, a Magyar Hang sem kap pénzt, sem politikai pártoktól, sem oligarcháktól, és főleg, hogyha még ezt sem mondhatnám, hogy nem kapunk pénzt, mert érdekes módon mi kapunk pénzt, vagy kaptunk pénzt a választási kampányba, de ez egy nagyon átlátható folyamat, tehát Magyarországon ez úgy zajlik, hogyha a választási kampányban te részt akarsz venni, akkor az állami számvevőszéknek beadod a tarifáidat, hogy ennyi egy politikai hirdetés, abból nem adhatsz engedményt senkinek, mindenkinek ugyanaz az ára, és aki nálad kopogtat, azt be kell engedni. Tehát, hogyha nálad a homlokegyenest másik pártnak a gazdaság is a kopogtat, akkor be kell engedni. Mi ezt minden kampányban megtettük, mert úgy gondoltuk, hogy ha az olvasóktól kérünk adományt, akkor fogadjuk el a pártoktól is. Mindig úgy működött, hogy írtunk egy vezércikket, hogy mi most bejelentkeztünk, ettől a pillanattól fogva a kampányba bárki jön, ott lehet a hirdetése, de ez nem azt jelenti, hogy megvásárolt minket. Sajnos a 2014-es kampányban senki nem kopogtatott, így senkinek a hirdetését nem kellett közölni. Az előző kampányban azt hiszem volt egy Mi Hazánk hirdetés egyszer, meg egy Momentum. Nagyon örültem neki, hogy akkor így azt tudtam mondani, hogy a liberálisok és a szélsőjobbosok is hirdettek, mert így kiegyensúlyozottak vagyunk. Ha Fidesz jött volna, azt is engedni kellett volna. Nincs ezzel semmi gond. Mi minden egyes politikai hirdetés mellé odaraktuk, hogy ez nem tükrözi a szerkesztőség véleményét, ezért fizettek, ennyit fizettek, a pártnak is joga van, a Coca-Cola is, ahogy hirdethet, úgy egy párt is hirdethet. Ha ezek világos viszonyok, és az olvasó pontosan tudja, hogy ez egy politikai hirdetés, és úgy kell olvasni, és nem egy véleménycikkbe, nem egy hírbe, nem egy riportba van elrejtve, hogy milyen nagyszerű ember ez a politikus, és milyen jól főz, és éjszaka is megsimogatja a feleségét, és reggel elviszi a gyerekét az óvodába, akkor ezzel nincsen probléma. Én azt gondolom, hogy az olvasó felnőtt, és el tudja dönteni, hogy minek hisz, csak ne csomagoljuk be másnak a dolgokat. Ezekben a sajtótermékekben minden más, mint aminek elsőre látszik. És ez a baj. Nagyon sok témát megnyitottál ezzel itt az ellenzékiség kérdését is, ezt mit értesz azon, hogy homlokegyenest másik párt, vagy hogy ugye újságíróként hogyan viszonyulsz egy-egy párthoz, mit jelent a számodra a homlokegyenest másik párt? Erről csak két mondat. Ugye mindenkinek van egy világnézete, tehát a Magyar Hang a címlapján hozzá, hogy ez egy konzervatív polgári hetilap. Ez azt is jelenti, hogy a magukat konzervatívnak mondó pártok közelebb állnak eszmeiségében hozzánk, mint mondjuk egy baloldali vagy egy liberális párt. De ez nem azt jelenti, hogy azokról akkor többet írunk, vagy jobban írunk, a másikról meg rosszat. Tehát mi nem tagadjuk el azt, hogy van egy világnézetet. Mi tudatosan azokra az olvasókra lövünk, akik valaha a Fideszre szavaztak, vagy még esetleg most is a Fideszre szavaznak, de vannak kritikus gondolataik a jelenlegi magyar kormánnyal szemben, de ugyanakkor a liberálisokról is írunk, meg másokról is írunk, és hogyha jót csinálnak, akkor azokról is leírjuk, hogy jót csinált, hogyha rosszat csinálnak, akkor leírjuk, hogy rosszat csináltak. De én azt gondolom, hogy olyan, hogy tehát a világ összes nagy sajtóorgánumára ráhúzható valamilyen pecsét, vagy valamilyen fiókba be lehet dobozolni, hogy a New York Times az liberális újság. Nem tudom én most, a Népszabadság az egy baloldali újság volt, de a Népszabadság volt a legprofibb magyarországi lap, és szakmai szempontból nem lehetett kivetni valót találni a riportjaiban. Itt az a nagyon lényeges, hogy válasszuk szét a műfajokat. Véleményben lehet pártoskodni, vagy lehet világnézetet közvetíteni, hírműfajban, interjúkban és riportműfajban ez kerülendő. És ha ezeket be tudjuk tartani, akkor nincsen probléma. Született egy harmadik
videó is, egy harmadik rövidfilm, amelyben Kis Tamás szociológus kérdeztük arról, hogy mi az összefüggés, van-e összefüggés az orosz propaganda terjedése és az erdélyi magyar média helyzet között. Mi derült ki számotokra ebből a filmből? Én már korábban láttam egy felmérést, ami megdöbbentett, hogy Európában egyedül a romániai magyarok azok, akik az orosz-ukrán konfliktus kitörése után orosz barátabbak lettek, mint előtte. Mindenhol máshol az orosz barátság enyhült, vagy el is tűnt azért, mert Oroszország megtámadta Ukrajnát. És ez számomra egyértelműen összefügg, és annak köszönhető, hogy az a magyarországi kormányzati propaganda, ami néha sajnos a Kreml propagandája, az itt Erdélybe is teret hódít, és valamiért az erdélyi magyarok erre, a székelyek különösen nagyon fogékonyak. De nem csak erre, mindenre, ami hülyeség, azért legyünk őszinték, tehát a legkisebb átoltottsági arányt a székelyföldi megyék hozták, a különböző ilyen összeesküvés elméletekben nagyon táptalajra, vagy szárba szökkenít Székelyföldön mindenféle ilyesmi. Valamiért ezek az emberek fogékonyak erre a dologra, és hogyha ezt egy számukra hiteles forrásból, mondjuk egy állami televízióból látják, vagy éppen az erdélyi magyar médiának a külpol oldalain azért megjelennek itt elég hajmeresztő dolgok, vagy adott esetben az erdélyi magyar média, ez a médiateres csomag tolja azokat az influencereket, vagy azokat az embereket, teltházzal visszatapsolják Nógrádi Gyuri bácsit Kolozsváron, meg mindenféle ilyen spötlék, meg ilyen gyakorló elmebetegek jönnek és terjesztik a szintiszta orosz propagandát, és erre komoly bázis van itt Székelyföldön is. Udvarhelyen is egyébként, és az a kemény, hogy Kolozsváron is most már épp erről beszélt Tamás, ugye, hogy legyalulódott igazából a különbség a székelyföldi és nem székelyföldi vélemények között. Hogy korábban inkább a nem székelyföldiek azok inkább a román közvéleménnyel értettek egyet, amely orosz ellenes. Igen, hát ez a titka, hogyha elég sokat mondják, és minden csatornából ez jön, akkor egy ide után elhiszed. Szerintetek mi a veszélye ennek, hogy nincsen önálló erdélyi média, vagy van-e egyáltalán veszélye ennek? Szükség van-e erdélyi médiára szerintetek? Tehát elég-e az, hogyha a magyar médiából tájékozódunk? Valószínűleg másképp gondolkodnak az emberek, mint ahogy gondolkodunk mi, de ők a helyi híreket akarják. És jobban akarják a helyi híreket, mint a háborúról vagy a világ dolgairól szóló híreket. És az is a kérdés, hogy van ennek veszélye az erdélyi magyarságra nézve, hogy ennyire befolyásolja egy másik államnak a vezető politikai ideológiája. De érzed-e azt, hogy ez negatív hatással lenne mondjuk a te életedre, hogyha újságolvasóként tekintesz magadra, vagy így abból a szempontból tekintesz a közösségre, és nem újságíróként? Nem tudok eltekinteni attól, hogy újságíró vagyok, és valahogy látom a világot. Azt látom, hogy a magyar kormánynak a propagandája, és mondjam úgy, hogy kimerem mondani, a hazugságai nagyon könnyen elérnek ide, és célba érnek. Emiatt én úgy érzem, hogy szükség van arra, hogy helyi és eredetibb vagy tisztább forrásból informálódjanak az emberek, ne csak a magyar kormánysajtóból. De ez én vagyok. Lehet, hogy mások ezt másképp gondolják, és valószínű, hogy a mi olvasóink közül is sokan úgy gondolják, hogy bezzeg hitelesebbek a magyar állami tévék, mint mi vagyunk. Mert tehát az a nagy gond világszinten, hogy a hazugság, vagy a
ferdítés vagy a manipuláció olyan erősen jön és olyan erősen dolgozik, hogy mi emberek nem tudjuk a valóságot józan ésszel kiszedni a nagy tengerből, ami ömlik felénk. És nem tudjuk egyszerűen megkülönböztetni már a hazugságot az igazságtól. És helyi szinten ez működne. Tehát, hogyha én megírok egy hírt, vagy egy riportot, vagy valamit, az emberek tudják, hogy ott igazat írtam, vagy nem írtam igazat. De az, ami budapesti kerülővel jön Ukrajnából, vagy Oroszországból, és nekik nincs semmiféle tapasztalatuk ezzel kapcsolatban, azt nem fogják tudni szűrni. Gondolkodás luxusát is most már nagyon sokan kívül hagyják a hétköznapjaikon. Másrészt egyszerűen nem hajlandóak mélyebben belegondolni. Sokkal egyszerűbb elfogadni egy jól hangzó, frappáns, egyszerűen megfogalmazott, lecsupaszított, propagandisztikus világképet, és akkor lenyugszik. Az ember azt gondolja, hogy hát én már mindent tudok, elmondták a tutit, biztos így van. Sajnos kiveszett a vita is, tehát hogy most már baráti társaságokban is nem érveket sorakoztatunk föl, nagyon sok esetben, hanem kinyilatkoztatásokat mondanak, vágnak egymás fejéhez az emberek, és ha a másik nem fogadja el, akkor föláll és elmegy, és nem hajlandó még csak azon is elgondolkodni, hogy esetleg nem lehet neki is valamiben igaza, hanem az van, hogy ezt én így hallottam, így van, én tudom, van egy ilyen benfentes érzése az embernek, és nem kell rajta gondolkodni. És ezért nagyon veszélyes ez az egész jelenség, hogyha az erdélyi média is sokszínű lenne, sokféle vélemény megjelenne, akkor talán jobban hajlamosak lennének az emberek elfogadni azt, hogy hát igen, van, aki ezt másképp gondolja, lehet, hogy neki is van igaza, vagy van részigaza, és nem biztos, hogy csak az a jó, amit a fél hetes híradóba bemondott a miniszterelnök. Te, mint erdélyi magyar és mint Magyarországon élő erdélyi magyar, aki most már kettős identitással rendelkezel, hogy látod, hogy mennyire van legitimitása annak, hogy az erdélyieknek a magyar kormány támogatásokat nyújtson, és hogy ezt, hogyha van, akkor milyen formában lenne ez szerinted helyes? Ez egy nagyon bonyolult és jogos kérdés. Én is ezen sokat gondolkodtam. Én azt gondolom, hogy a határon túliak támogatása az egy fontos ügy, de ebben is kellene a prioritásokat meghozni. Egyetlen profán példát mondok, és elnézést érte. Székelyföldön a legnagyobb probléma az alkoholizmus. Kikapja az egyik legnagyobb összeget? Egy sörgyár. Hogy egy chipsgyárt építsen, hogy még több sört tudjanak az emberek meginni. Tehát, hogy itt is ésszel kellene ezt csinálni, végig gondolt stratégiák mentén, és nagyon szigorú elszámolással, és nem barátoknak és haveroknak adni, és akkor nem lenne ebből probléma. Akkor van probléma, amikor a pénz jelentős része más zsebekbe kerül, nem jól hasznosul, és fölösleges dolgokat támogatunk belőle.